Van. Levegő 20, 21, fújjon végig, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, fele megvan, nagyon jó, 31, 32, 33, 34, 35, gyerünk, 40-nél pihenünk, 30. Megpihenesz egy kicsit, 3 másodperc, többet pihenjél, nem volt 3. Gyerünk! Tolod, megint pihensz, majd 3-at. Most vársz fönn, 1, 2, 3, megint beleversz 2, 3-at. Pam! Pam! Még egy van, még egy lesz, nagy levegő. És tolod végig, tolod, itt a vége. Hopp, hopp, hopp!